Március 1-én nyitották meg Gödöllőn a Generáli Biztosító ZRT új irodáját. A megnyitó ünnepségen első lépésként Tóth Tibor Gödöllő alpolgármestere és Irics László, a Biztosító Társaság vezérigazgató helyettese átvágta a szalagot, majd rövid sajtótájékoztatóra került sor. A rendezvényen jelen volt még dr. Varga Zoltán, a Pest megyei kormányhivatal Gödöllői hivatalvezető helyettese, Gál Tibor, közép-magyarországi területi igazgató, Román István, dél-magyarországi régióvezető, Major László, képviseleti projektvezető, és természetesen Katona Tünde, a gödöllői képviselet vezetője. Nagy dolog ez a mi életünkben, a közép-magyarországi területi igazgatóság életében, hiszen az a koncepció, ami most a képviseleti nyitások kapcsán elindítottuk a General Providenciában, ez az első olyan képviselet, ami már az új dizájn, az új elképzelések alapján került megnyitásra. Köszöntőt mondott a rendezvényen Tóth Tibor gödöllőváros alpolgármestere, aki nagyon fontosnak tartja, hogy a gödöllőiek helyben megkapják azokat a szolgáltatásokat, azokat a hozzáadott értékekkel rendelkező dolgokat, melyeket a mindennapokban szeretnének használni, vagy szeretnének hozzájutni. Tudni kell Gödöllőről, ugye, hogy egy kisváros, kicsivel több mint 30 ezer lakossal, közel Budapesthez, azt is mondhatnák sokan, hogy biztos egy alvóvárosról van szó. Bárha kinézünk, szerintem az ablakon látszódik, hogy napközben nem itt az emberek nem alszanak, hanem bizony dolgoznak és serénkednek. És azt is tudni kell Gödöllőről, hogy akárhogyha a költségvetését, akár az adóbevételeit, akár a költségvetésnek a szerkezeteit, a szolgáltatás színvonalat, vagy a kultúra színvonalát nézzük, bizony nem egy kisvárosról van szó, inkább egy nagyobb városról, sok esetben hasonlatos egy megyei jogú városhoz. Ilyen tekintetben nagyon fontos az a célkitűzés, hogy a gödöllőiek itt helyben megkapják azokat a szolgáltatásokat, azokat a hozzáadott értékkel rendelkező dolgokat, melyeket a napokban, minden napokban szeretnének használni, szeretnének hozzájutni. Én azt gondolom, ez a kezdeményezés is egy hasonló kezdeményezés, és ahogy hallottam itt korábban, egy teljesen más üzletpolitikai háttérrel rendelkezik a korábban az ügyfélszolgálat. Tehát nem csak arról van szó, hogy egy hozzáadott értékről van szó, hanem arról is van szó, hogy egy más megközelítést alkalmaznak annak érdekében, hogy a szolgáltatás színvonala itt helyben Gödöllőn növekedjen. Örülök annak, hogy ezzel a létesítménnyel, ezzel az új ügyfélszolgálati irodával el lehet indulni olyan irányban, hogy ez a biztosítotti szám ez magasabb legyen. Ezt nagyon fontosnak tartom, hiszen az öngondoskodás a mai világban rettentően fontos, hiszen a lakosságnak tudnia kell azt, hogy bizony eljön az időszak, amikor bármilyen olyan eset történhet, hogy kell, hogy biztosítottva érezzék magukat, legyen adott esetben ez öregség, vagy legyen adott esetben egy káresemény, akár ugye a gépjárművel, akár a lakások, a háztartással kapcsolatban. Én azt gondolom, hogy ezt a célt kitűzte ez a képviseleti iroda, és abban bízom, hogy ezt a célt el is fogja tudni érni a közeljövőben, vagy legalábbis tudja növelni a biztosítottak számát. Irics László, a Biztosító Társaság vezérigazgató helyettese, 15 éve lakik a városban. Így nagyon örül, hogy az első modern iroda épp ezen a településen nyílt meg. A képviselet az nem jelent mást a generális számára, mint egy olyan dolog, ami nagyon-nagyon fontos a magyar embereknek. A magyar emberek a biztosítás ügyéhez úgy a tanácsadókon keresztül fordulnak, szeretnek a kolléganőink, a kollégáink szemébe nézni, hiszen ez egy bizalmi üzlet, és úgy gondolom, hogy a generális egy ilyen nehéz időszakban is szem előtt kell, hogy tartsa azt, hogy a magyar ügyfeleknek az mi fontos. A magyar emberek kapcsolatorientáltak. Mi a legjobb munkatársainknak adjuk meg azt a lehetőséget, hogy ilyen vállalkozást indítsanak a generális segítségével, hiszen a generális név az egy minőséget jelent, és a legjobbjaink tudják azt a minőséget szolgáltatni, a név erre kötelez bennünket. A képviselet értékesítési tevékenységet is folytat a továbbiakban, tehát a lakossági biztosítások teljes palettáját szolgáltatja, továbbá a cégcsoport más tagjainak szolgáltatását is felkínálja, azaz utasbiztosítást, lakástakarékpénztári megtakarítást, illetve nyugdíj- és egészségpénztári szolgáltatásokat. A generális kutatásai szerint a magyar ügyfelek nagyon-nagyon szeretik, hogyha személyesen tudnak találkozni a biztosító munkatársaival, hát hiszen ez egy olyan
szolgáltatás, amit nem lehet kipróbálni, nem lehet megfogni. Itt a bizalom nagyon-nagyon fontos, és a magyar emberek azok szeretik, ha a tanácsadó a szemükbe néz. Ezt a stratégiát elhatározta a Genai, megvalósítja, és hát most ott, ahol alkalmas piaci helyzet van, ahol alkalmas munkatársunk van, ahol a fogadókészség az jó, és hát Gödöllő ezek között van, ott megkezdjük ezeket az irodákat fölépíteni, kialakítani. Most jelenleg 100 ilyen irodánk van országosan, és a terveinkben 300 iroda szerepel. Hát szeretnénk itt a környéken is találni olyan helyeket, ahol a Generali márkája az jól cseng, ahol vannak tapasztalt, megbízható munkatársaink, és ahol az ügyfelek bíznak a Generali szolgáltatásában. A Generali korábban is jelen volt Gödöllőn egy irodahelységgel és egy ügyfélszolgálattal, így nem ismeretlen a lakosok számára a biztosító. A Generali jelenleg is már nagyon komoly szerepet vállal a térség életébe. Igaz ez a lakossági biztosítások talán minden válfajára, személybiztosítások, lakásbiztosítások és a gépjárműbiztosítások területén egyaránt. Személybiztosításban 1000 család, közel 1981 néhány család döntött úgy, hogy értékeit a Generálira bízza, a jövőjét, a nyugdíj megtakarítását, a gyermekei jövőjét. Gépjármű biztosítási fronton olyan 3000 gépjárművel rendelkezünk, amit a Generali biztosít. Ezek közül talán csak érdekességképpen a felelősségvállalás miatt is, hogy több mint 900 káreseményt fizettünk 2012-be, melyeknek összértéke elérte a 250 millió forintot. A lakásbiztosítás területén, Gödöllő és térségében 12 000 lakás van jelen pillanatban, amiből 7 000 lakás biztosított, és ezeknek egy harmada, tehát olyan 2400 lakás a Generalinál biztosítja az értékeit. Nagyon fontos cégünk számára az, hogy minden egyes módozatban ott legyünk, egy teljes körű lakossági kiszolgálást biztosítsunk. Az egy család, egy üzletkötő, egy biztosító elvet szeretnénk vallani, hisz mindenkinek egy kényelmesebb és elegáns mód az, hogyha egy üzletkötőre bízhatja az összes vagyontárgyát. És ezzel mindenképpen a bizalom is egy olyan fokra lép, amivel a jövőt a család könnyen tervezheti. A Gödöllőn nyitott új önálló képviselet vezetője Katona Tünde elmondta, hogy 20 éve dolgozik a biztosító szakmában, eleinte tanácsadóként, majd később szakmai vezetőként, illetve irodavezetőként. Én mindenképpen azt tartom fontosnak, hogy érezze az ügyfél, hogy én emberileg is elfogadom őt, és együtt tudok érezni vele, hogyha ő a saját életéről és öröméről, esetleg bánatáról beszél. Ez az alapja mindennek, és én szeretem az embereket. Valószínű, hogy meg is érzik. Mindenkinek személyre szabott biztosítási tanácsadással akarok szolgálni, mert minden élethelyzet más és más. Az életbiztosítást, befektetés jelleggel, kockázatbiztosításokat, vagyonbiztosítások, ugye a gépkocsi, kaszkó kötelező, de a lakás célú, lakáskassa, módozatokban is nagyon szívesen egyénileg meghallgatom, hogy mi a kérésük, és nem csak szerződéskötésre, hanem tanácsadásra és kötetlen beszélgetés folytán kialakuló biztosításkötésre is várom az ügyfeleket. Hogyan esett a választás a helyszínre? Nagyon fontos volt számomra, és a tapasztalatom alapján is, hogy az ügyfél, mikor beszélgetünk, ő azt érezze, hogy nem egy hivatalos helyen van, egy hivatalos irodában, hanem egy kis családias légkör legyen, ahol ő az egyéni saját magánéletét el tudja nekem mesélni, és ezt az irodát találtam arra alkalmasnak, mert a környezetben nagyon elegáns és jól megközelíthető, de mikor ide belép az ügyfél, igyekeztem úgy berendezni és kialakítani, hogy azt érezze, hogy nagyon szívesen vendégül látom. És a beszélgetésből az derüljön ki, hogy segíteni akarok, és meghallgatom, tehát egy családias légkört szeretném volna mindenképpen kialakítani. Ezt nagyon fontosnak találom. Csak gödöllői lakosok kereshetik fel az irodát?
Nem, természetesen a környező településekről is nagy szeretettel várom a meglévő és az új ügyfeleimet. Milyen nyitvatartással fog működni az iroda? Én egy általános nyitvatartást tervezek, de a tapasztalatom azt mutatja, hogy nagyon nagy szükség van arra, hogy munkaidő után is kényelmesen és nyugodtan el tudják ügyfelek intézni a biztosítással kapcsolatos ügyeiket, ezért hetente legalább 2 nap hosszabb nyitvatartást tervezek, ez akár 7-8 óra is lehet este. Mostantól minden szolgáltatást akkor az irodában végeznek? Nem, természetesen továbbra is, amennyiben az ügyfélnek igénye van, felkeresem otthonában, és ott tudjuk megbeszélni az ő kérését biztosítással kapcsolatban. Az újonnan nyílt képviselet munkatársai várják Önöket. Címük Gödöllő, Dózsa György utca 69/A.